Szia! Üdv újra a NetTanál csatornán. Ma ismét egy nagyon izgalmas témát hoztam neked. Az iszlám születését. De nem úgy, ahogy a legtöbb helyen hallani szoktad. Mert a valódi rejtély nem az, hogy mi történt Mohameddel és Mekkával 1400 éve, hanem az, hogy honnan tudjuk egyáltalán, amit tudni vélünk róla. Ehhez Patricia Crone és Sean Anthony történészek eredményeit hívom segítségül, hogy pontosan szétválasszuk a hit elbeszélését attól, amit a történész és a természettudomány ténylegesen bizonyítani tud. Ha a hallottakkal vitatkoznál, vagy csak megosztanád a gondolataidat, várlak lent a hozzászólások között. Őszintén kíváncsi vagyok a véleményedre. Ne feledd, ez a csatorna a te visszajelzéseidből épül. Minden kedvelés, hozzászólás és feliratkozás rengeteget segít abban, hogy a videó másokhoz is eljusson. Ha pedig anyagilag is támogatnád a munkámat, az csatornatagsággal, szuperköszönettel, kofival, vagy ezentúl már akár PayPalon keresztül is megteheted. Minden linket megtalálsz a leírásban. Vágjunk is bele a mai anyagba. Honnan tudjuk egyáltalán, mi történt? Kezdjük egy számmal, ami megállásra késztet. 2025-re a Földön nagyjából 2 milliárd ember vallja magát muszlimnak. Durván minden negyedik élő ember. A Pew Research Center 2025. júniusában közölt jelentése szerint egyetlen évtized alatt, 2010 és 2020 között több mint 350 millióval nőtt a számuk. Ez a leggyorsabban terjedő nagy vallás a bolygón. És most jön a furcsa rész. Egy ekkora közösség egyetlen ember életéből nőtt ki, akiről úgy érezzük, mindent tudunk. Ismerjük az apja nevét, tudjuk, hogy árva volt, kit vett feleségül, melyik barlangba járt elvonulni, melyik csatát nyerte meg, és melyiket vesztette el. Aprólékos, gazdag, mozifilmbe illő történet. De várjunk csak! Ha megkérdezném, honnan származik ez a rengeteg részlet, mit válaszolnál? A legtöbben azt hinnék, hogy egykorú feljegyzésekből. Pedig nem. A részletes életrajzok, amelyekből ezt a történetet ismerjük, jó 150-200 évvel Mohamed halála után születtek. Gondolj csak bele, mintha ma ülnénk le megírni valakinek a mindennapjait, aki a napóleoni háborúk idején élt. Szemtanúk nélkül, kizárólag szájhagyomány alapján. Ez a feszültség adja az egész mai utazásunk motorját. Mert az iszlám eredete nem egyszerűen egy vallástörténeti fejezet. Ez az egyik legjobb létező terepe annak a kérdésnek, ami engem mindig is a leginkább izgatott. Hogyan lehetünk biztosak bármiben, ami a múltban történt? Milyen világba érkezett Mohamed? Képzelj el egy félszigetet, ahol nincs központi hatalom, nincs király, akinek mindenki engedelmeskedne. Csak törzsek és a köztük szövődő, folyton bomló és újra szövődő szövetségek hálója létezik. Ez volt a 6. századi Arábia. Az emberek többsége több isten hívő volt. Sokféle törzsi istenséget tiszteltek, és a vallás meg a vérségi hűség szorosan összefonódott. De a kép ennél árnyaltabb. A peremeken, a kereskedelmi utak mentén és északabbra már jelen volt a kereszténység és a judaizmus is. Továbbá léteztek különös, magányos alakok, akiket hanífoknak neveztek. Olyan istenhívők, akik elutasították a bálványimádást, és Ábrahám tiszta hitéhez próbáltak visszatalálni, anélkül, hogy külön felekezetté szerveződtek volna. Vagyis a szigorú egyistenhit gondolata nem a semmiből pattant ki. Már benne volt a levegőben. És itt jön egy csavar, amiről a népszerű elbeszélések ritkán beszélnek. A hagyomány szerint Mekka virágzó nemzetközi kereskedőváros volt, amely az illatszerek és fűszerek áramlásából gazdagodott a dél-arábiai és a földközi-tengeri világ között. Sokáig ezt kőbevésett ténynek tekintették. Csak hogy a múlt század végén Patricia Crone történész alaposan megpiszkálta ezt a képet, és kimutatta, hogy a bizonyítékok ezt korán sem támasztják alá olyan magabiztosan. Az a feltételezés, hogy Mekka-holmi luxusárukkal megrakott karavánok csomópontja lett volna, részben az évszázadokkal korábbi viszonyok visszavetítése. Lehet, hogy a város inkább egy szerényebb, helyi jelentőségű zarándokhely és kereskedőhely volt. Nem feltétlenül a tévedés az érdekes itt, hanem az, hogy egy mindenki által ismertnek hitt állítás milyen ingatag talajon állhat, ha valaki végre komolyan rákérdez. Ki volt a próféta, mielőtt próféta lett? Na most figyelj, mert itt szépen összesűrűsödik minden, amit a hagyomány megőrzött,
és minden, amiben óvatosnak kell lennünk. A történet szerint Mohamed 570 körül született Mekkában, bár tegyük hozzá, ez a dátum maga is későbbi hagyományból származik, nem egykorú anyakönyvből. A nagy, befolyásos Kurájsz törzs egyik tekintélyes ágába, a Banu Hasimba született. Abba a nemzetségbe, amely a Kába szentét és a városon átmenő kereskedelmet felügyelte. De a sorsa kemény volt. Édesapja Abdullah még a születése előtt meghalt. Édesanyját, Áminát 6 évesen vesztette el. Ezután a nagyapja vette magához, ám 2 évre rá ő is elhunyt. Így végül a nagybátyja Abu Tálib nevelte fel. Egy árba fiú volt, akit a rokoni szövetségek tartottak a felszínen. Felnőttként, kereskedőként dolgozott, és a hagyomány szerint becsületes, megbízható emberként ismerték. Itt lép a képbe Hadidja, a tehetős özvegy, aki üzleti ügyeit Mohamedre bízta, majd, lenyűgözve a férfi viselkedésétől, házassági ajánlatot tett neki. A frígy stabilitást és társadalmi tekintét hozott Mohamednek, és amíg Hadidja élt, kizárólag vele élt házasságban. Hadidja 619-ben halt meg. Hadd álljak itt meg egy pillanatra. Az olyan finom részletek, mint hogy Hadidja pontosan 15 évvel volt idősebb, vagy hogy Mohamed éppen 40 évesen kapta az első kinyilatkoztatást, ezek mind a későbbi életrajzi hagyomány adatai. Nem azt mondom, hogy hamisak. Azt mondom, ezek nem ugyanabból a forrásból származnak, mint amelyből egy mai történész szívesen merítene. Tartsd ezt észben, mert hamarosan visszatérünk rá. Mi történt a barlangban, és miért lett belőle üldöztetés? A 40-es éveihez közeledve Mohamed egyre gyakrabban vonult vissza egy hegyi barlangba a Mekkát körülvevő hegyek között, hogy egyedül elmélkedjen. A kor társadalmát feszítő igazságtalanságon és szellemi zűrzavaron. És akkor, a hagyomány szerint 610-ben az egyik ilyen magányos éjszakán történt valami, ami mindent megváltoztatott. Megjelent Gábriel angyal, és arra szólította, hogy mondja ki, recitálja az isteni eredetű szavakat. Mohamed megrémült. Nem diadalittasan vonult le a hegyről, megijedt, és a feleségéhez fordult megnyugvásért. Hadidja vitte el a keresztény rokonához, Varakához, aki megerősítette. Ez az élmény ahhoz hasonlít, amit a régi próféták éltek át. A következő 2 évtizedben Mohamed újabb és újabb kinyilatkoztatásokat kapott, amelyeket a követői megjegyeztek és lejegyeztek. Ezekből állt később össze a Korán. Az üzenet magja kíméletlenül egyszerű volt. Egyetlen Isten van, az erkölcsi megújulás kötelező, a könyörületesség nem választható, és az ítélet napján mindenki elszámol a tetteivel. Amikor 613 körül nyilvánosan is hirdetni kezdte mindezt, lényegében szembefordult a város egész vallási és gazdasági berendezkedésével. Aki tagadja a sok istent és a bálványokat, az a Kába körüli zarándoklatból élő elitnek a bevételét és a tekintélyét fenyegeti. Az üzenet különösen azokhoz talált utat, akiknek nem volt erős törzs a hátuk mögött, a kiszolgáltatottakhoz. A hatalom válasza a megfélemlítés volt. Kiközösítés és erőszak. Néhány korai követő, köztük volt rabszolgák, kínzást szenvedtek el. Egy csoportjuk Abeszíniába menekült, ahol a keresztény uralkodó, a Négus megtagadta a kiadatásukat. Mohamed nemzetségét gazdasági bolykott sújtotta. A nyomás évről évre fokozódott, míg végül egy elleneszőtt merényletterv híre adta meg a végső lökést. Hogyan lett az üldözött prédikátorból államférfi? 622-ben Mohamed és követői elhagyták Mekkát, és egy Jatrib nevű városba költöztek, amelyet később Medinának neveztek el. Ezt a kivándorlást hívják hijrának, és nem akármilyen esemény, ez lett az iszlám naptár kezdőpontja. Az idő számolása tehát nem Mohamed születésétől vagy az első kinyilatkoztatástól indul, hanem ettől a pillanattól, amikor egy közösség útnak indult. Ez sokat elárul arról, mit tartottak igazán a kezdetnek. Jatribban a helyi törzsek, köztük a régóta egymással viszálykodó Ausz és Hazraj épp döntőbírónak hívták Mohamedet. Ő pedig valami radikálisan újat hozott létre. Egy közösséget, amelyet nem a vér köt össze, hanem a közös hit. Ez az umma.
Megfogalmazott egy dokumentumot, amelyet medínai alkotmányként ismerünk, és amely meghatározta ennek a közösségnek a kereteit. Sőt, megállapodásokat rögzített a város muszlim és zsidó lakói között. Építtetett egy mecsetet is, amely egyszerre volt imahely és politikai központ, és ebben benne van az egész fordulat lényege. Aki Mekkában még üldözött prédikátor volt, az Medinában törvényhozó, bíró és hadvezér lett. A mekkaiakkal való összecsapások sorra következtek. 624-ben a muszlimok győztek Badrnál egy náluk jobban felszerelt sereg ellen, ezt a követői isteni jelnek látták. 625-ben viszont vereséget szenvedtek Uhudnál, 627-ben pedig kiállták az úgynevezett árok csatájának ostromát. Minden egyes ütközet fegyelmezettebbé tette a közösséget, és növelte Mohamed tekintélyét. 628-ban békét kötött a Kurajssal, majd amikor 630-ban a mekkaiak megszegték a megállapodást, mintegy 10 000-es sereggel vonult Mekka alá. A város megadta magát, ő pedig békésen vonult be. Lerombolta a Kába bálványait, és a szentét az egyetlen Isten tiszteletére szentelte újra. De a régi ellenségei közül sokaknak megkegyelmezett. A 632-es búcsúzarándoklaton egy nagy tömeg előtt foglalta össze hite alapelveit. Védeni kell az életet és a tulajdont. Véget kell vetni a kamatszedésnek, és Isten előtt minden hívő egyenlő. Nem sokkal a hazatérése után megbetegedett és meghalt. De honnan tudjuk mindezt valójában? Most pedig megérkeztünk oda, ahol az igazi izgalom kezdődik, és ahol a legtöbb ismeretterjesztő anyag sajnos elsiet a tények mellett. Mert eddig egy gyönyörűen kerek történetet meséltem el neked. Csak hogy egy történész fejében végig ott motoszkál egy kellemetlen kérdés. Miből dolgozunk? Az a baj, hogy a forrásaink késeiek. A legkorábbi összefüggő életrajz szerzője, Ibn Isák, körülbelül 767-ben halt meg. Vagyis bő 100 évvel az események után, és a műve még így is csak egy 9. századi átdolgozásban maradt ránk. A nagy hadíszgyűjtemények, Bukhári és Muszlim munkái szintén a 9. században keletkeztek. 2-3 emberöltőnyi szájhagyomány választja el a leírást a megtörtént eseményektől. És itt jön a csapda. Ennyi idő alatt a történetek csiszolódnak, kerekednek, csodákkal és tanúságokkal gazdagodnak. Volt is a kutatásban egy radikálisan szkeptikus iskola, amely a 70-es évektől kezdve azt firtatta, vajon mennyi megbízható ebből egyáltalán. Egyesek odáig mentek, hogy szinte az egész hagyományos képet kétségbe vonták. Itt jön azonban a kiegyensúlyozó fordulat, és ez nagyon fontos. Mert ha kilépünk az iszlám saját, késői forrásaiból, és megnézzük, mit írtak róla mások, nem muszlim, kortárs szemtanúk, meglepő dolgot találunk. Már a 630-as években, tehát közvetlenül Mohamed halálának idejéből fennmaradtak görög és más nyelvű keresztény szövegek, amelyek egy arábiai prófétáról beszélnek, aki egy hódító mozgalmat vezet. Az olyan kutatók, mint Sean Anthony éppen ezekre építve mutatták ki, bármennyire is késeiek a részletes életrajzok, magának Mohamednek a léte és egy korai, 7. századi egyistenhívő mozgalom megléte független bizonyítékokkal is jól alátámasztott. Szóval mi a helyzet? Az igazság valahol a két véglet között van. Kevesebbet tudunk biztosan, mint amit a hagyomány sugall, de jóval többet, mint amennyit a legradikálisabb kételkedők megengedtek volna. Mit árul el a világ legrégebbi koránja? És most következik a pont, ahol a történelem átadja a szót a természettudománynak, és ettől tényleg végigfut a hátamon a hideg. 2015-ben az angliai Birmingham Egyetemén egy fiatal kutató egy régóta a polcon lapuló pergament töredékre figyelt fel. 2 levélről van szó, amelyeket korai arab, úgynevezett hijázi írással vetettek papírra, és néhány korán fejezett részleteit tartalmazzák. Elküldték radiokarbonos kor meghatározása Oxfordba. Amikor pedig megjött az eredmény, a kutatók először azt hitték, hogy rosszul olvassák a számokat. A mérés szerint a pergamen 95% fölötti valószínűséggel 568 és 645 közöttről származik. Nézzük meg ezt emberi léptékkel. Ez az időtartomány átfedi Mohamed feltételezett életét, sőt, akár a halála utáni első évtizedeket is.
Vagyis a kezünkben tarthatjuk a Korán szövegét egy olyan anyagon, amely fizikailag majdnem egyidős magával a prófétával. És ez a lelet nem áll egyedül. A jemeni Szanáában 1972-ben egy mecset felújításakor előkerült egy palimpszeszt. Egy olyan kézirat, amelyről egyszer már leradírozták az eredeti szöveget, hogy újat írjanak rá. A modern képalkotó technikákkal viszont visszaolvasható az alsó, korábbi réteg. A kormeghatározás pedig itt is rendkívül korai időpontokat adott, az iszlám legelső nemzedékeinek idejéből. A tübingeni töredék szintén a 7. század közepére datálható. Most pedig figyelj, mert ennek két egyszerre igaz oldala van. Egyrészt ezek a kéziratok látványosan cáfolják azt a legszkeptikusabb feltevést, amely szerint a Korán szövege csak jóval később, talán a 9. században állt volna össze. A fizika egyértelműen a korai keletkezés mellett szól. Másrészt a szanai alsó réteg apró eltéréseket mutat a ma használt, egységesített szöveghez képest. És ez sem hiba, hanem hatalmas kincs. Megmutatja, hogy a szöveg a legkorábbi időkben egy élő, alakuló hagyomány volt, mielőtt a 3. kalifa, Oszmán idején a 7. század közepén egységesítették volna. Gondolj bele, mit jelent ez. Egy 1400 éves könyv, amelynek a keletkezéséről évszázadokig csak hagyományokból tudtunk. És most egy oxfordi laborban egy darabka állati bőr radioaktív bomlása mesél nekünk róla. Ez számomra az egész történet legmélyebb pillanata. Miért számít, hogyan tudjuk, amit tudunk? Engedd meg, hogy a végén kilépjünk Arábiából, és feljebb emeljük a tekintetünket. Mert ez a mai utazás a felszínen egy vallás születéséről szólt, de valójában arról beszélgettünk, hogyan működik a tudás a bizonyítékok peremén. Vedd észre, mi történt velünk az elmúlt percekben. Kaptál egy magabiztos, részletgazdag történetet. Aztán megtanultad, hogy a forrásai késeiek, és kételkedni kezdtél. Majd megtudtad, hogy kortárs tanúk és fizikai leletek mégis megerősítik a magját, így visszanyertél valamennyi bizalmat. De már egy árnyaltabb, érettebb formában. Ez a folyamatos mozgás, ez a hitből a kételjen át a megalapozott tudásig vezető út pontosan az a módszer, ahogy a komoly történettudomány dolgozik. Nem az a célja, hogy higgyen vagy ne higgyen valaki, hanem az, hogy feltegye a kérdést. Honnan tudod? És milyen bizonyíték állna ezzel szemben? Az iszlám eredetének kutatása éppen ezért különleges tanulóterep. Itt minden együtt van. Egy élő 2 milliárd ember számára szent hagyomány. Késői, vallásilag formált szövegek. Szűkös, de létező kortárs feljegyzések. És a természettudomány, amely karbonizotópokból olvas ki évszámokat. A muszlim hívő számára a Korán Isten szó szerinti szava. Ez egy hitbéli állítás, amely felett a történész nem mond ítéletet. Amit a történész mondhat, az ennyi. A szöveg megdöbbentően korán írott formában jelen volt. Egy Mohamed nevű arábiai próféta valóban élt. És egy egyisten hívő mozgalom a 7. század elején valóban átformálta a világot. Ez nem kevés. És talán ez a legszebb tanulság. Az alázat és a kíváncsiság nem ellenségei egymásnak. Minél őszintébben kimondjuk, mit nem tudunk biztosan, annál szilárdabb lesz az, amit viszont igen. A múlt sosem egy lezárt könyv. Sokkal inkább egy palimpszeszt, ahol a régi, leradírozott réteg, ha jól világítunk rá, mégis visszaszól nekünk. Köszönöm, hogy ma is velem tartottál ezen az utazáson. Ha tetszett, és szeretnél több ilyen mélyreásó témát hallani, mindenképp szólj hozzá lent. Írd meg, melyik fejezet fogott meg a leginkább, vagy hol látod másképp a dolgokat, mert ezekből a beszélgetésekből épül fel ez a csatorna. Ha még nem tetted meg, iratkozz fel, és kapcsold be az értesítéseket, hogy ne maradj le a következő videókról. Aki pedig egy kicsit többet szeretne adni, az csatornatagsággal is támogathatja a munkámat. És ha most kedvet kaptál hasonló izgalmas kérdésekhez, nézz szét a csatorna többi videója között is. Bőven van még felfedezni való. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit.